A műsor főtámogatója az MVM. A műsor támogatója a MET csoport. A műsor támogatója a Kulturális és Innovációs Minisztérium. Jó estét kívánok! Múlt héten már útjára indult a Virtuózok 10. jubileumi évada, ahol megismerhették a magyar versenyzők egy részét. Ma este már nagy a tét, hiszen nem csak a magyar elődöntő mezőnyének második felét láthatják, hanem az is kiderül, kik fogják képviselni Magyarországot a nemzetközi mezőnyben. A helyszín ezúttal is az ikonikus Gödöllői kastély. Pontosan az ilyen tehetségeket keresi a Virtuózok immár 10 éve. Tehetség, akaraterő és szorgalom. Múlt héten 9 fiatal lépett a Virtuózok színpadára. Egy-két éven belül nagyon nagy csoda is lehet, komolyan. Így van. Nem kell izgulnod többet soha. Keller András továbbjutást jelentő hegedűjének köszönhetően Hendrix Noah már biztosan ott lesz a nemzetközi mezőnyben. Tudom, hogy zongorista vagy, de szeretnék neked adni egy hegedűt. Abban a reményben, hogy a jövő egyik nagy muzsikusának adhatom ezt át. Tovább jutottál a nemzetközi elődöntőbe. Bravo! Ma este újabb 8 tehetség kap lehetőséget. Nem szoktam dicsérni, de most muszáj. Tiszta fej és meleg szív. Volt, amit hallottunk. Rajtuk a sor, hogy személyiségükkel, játékukkal elvarázsolják a zsűrit. Nagyon lehengerelt a kis egyéniséged. Érett, gyönyörű, színgazdag produkciót hallhattunk. Dicséretes, hogy nem nyomott agyon a neved. Következik a Virtuózok 10. jubileumi évadának második elődöntője. Egyik jobb, mint a másik. Kevesebb helyünk van, mint amennyit tovább engednénk. Igen. A magyar elődöntő zsűrije: Balázs János Kossuth és Liszt Ferenc díjas zongoraművész. Szerintem ez a 10. évad, ez egy nagyon különleges élmény lesz mindenki számára. Én minden esetben a legnagyobb versenyeken és így a Virtuózokban is a csodát várom. A csoda az a tehetség, és ez az, amire nekünk vigyáznunk kell, és ez az, amit jól kell kiválogatnunk zsűriként, jól kell megítélnünk, hogy kik azok, akik már most alkalmasak arra, hogy tovább szárnyaljanak a versenyben, vagy kik azok, akik tehetségük mellett még esetleg egy kis időt kell szánni a fejlődésre, vagy éppen az önmaguk megtalálására. Batta András, Erkel Ferenc díjas zenetörténész, a Magyar Zeneháza igazgatója. Mindegy, hogy milyen hangszer. Egy szájharmonikán is lehet valaki nagy zenész, és zongorán is lehet valaki nagy zenész, és hogy a tehetségnek a csodája, az mindig megrendítő. Mert itt ugye nem csak arról van szó, hogy a kisgyerek milyen tehetséges, hanem hogy valaki kiáll, és el akar mondani nekünk egy történetet a maga zenéjével. És ez az, amit szerintem nem lehet tanítani, viszont egész kicsi korban is megvan. Ez olyan, mint a természeti csoda. Valami van, amitől a lélek, egy emberi lélek, egy gyereknek a lelke be van oltva egy ilyenfajta erővel. Így lehet elérni ezt a bizonyos transzcendenciát. De hát ez egy nagy érzés. Miklósa Erika Kossuth díjas operaénekes, a Szent István lovagrend birtokosa. Azért az énekesek mindenféle szempontból színesítik a mezőnyt. Szerintem az élő hangnál nincs csodálatosabb. 10 év alatt kevésszer volt az, hogy énekesek is felléphettek, úgyhogy ez jó is lesz. Nem az, ami tovább viszi a fejlődés útján azt az énekest, ha agyonpátyolgatom, hanem valahogy arra hívom fel a figyelmet, hogy mi az, ami még javítani, alakítani kell. Tehát szerintem ez nagyon fontos. Nagyon sokféle hangszeres és énekes van. Valahogy döntenünk kell a végén, hogy ki a legjobb, kik a legjobbak, és csak úgy tudjuk eldönteni, hogyha az aznapi teljesítményüket nézzük és mérjük. K.L. Norbert Liszt Ferenc díjas zongoraművész, a Zeneakadémia professzora, a Színház és Filmművészeti Egyetem docense. Ami felkelti a figyelmemet, hogyha meghallom valakinél a zenei egyéniséget. Nagyon fontos, hogy autentikus legyen, ne pedig akarjon valamilyen egyéniség lenni. Ha ezt meghallom, akkor azonnal felfigyelek rá. Egyszer, amikor az ember felkapja a fejét, és azt mondja, hogy mi történik itt. Én nagyon jó ötletnek tartom, hogy a határon túli magyarok is lehetőséget kapnak,
Mindig motiváló érzés, amikor az ember a magyar lakta területeket meglátogatja, óriási tehetségekkel, mint a tiszta forrás, ahogy ugye Bartók mondta, lehet találkozni ezeken a helyeken. Keller András, Kossuth és Liszt Ferenc díjas hegedűművész, karmester, a Concerto Budapest főzeneigazgatója, a zsűri elnöke. A virtuózoknak többféle missziója van. Először is ez egy csodálatos magyar innováció. Azon a nyelven mutatja meg a szépet, a jót és érzelmeket a világnak, amit a világon mindenki megért. Az, hogy az elmúlt 10 év alatt, ha csak azt a néhány egészen kimagasló fiatal tehetséget, akik ma már jelentős művészek, ha csak azt vesszük, igazán nagyszerű művészeket fedezett fel. Közülük többen már a világ nagy pódiumain vannak. Gyerekek sokasságának mutatnak a fiatalok példát, és valójában mindenki, aki ebben részt vesz, valahol győztes. A virtuózok magyar elődöntőjéből a zsűri döntése alapján 4 versenyző jut tovább a nemzetközi elődöntőbe. A zsűri elnöke, Keller András múlt héten egyenes ágon azonnal tovább juttatta Hendrix Noát. Így a 10 éves battonyai zongoristához a 3 legmagasabb pontszámot elért versenyző csatlakozhat a nemzetközi mezőnyben. A 4 továbbjutónak lehetősége nyílik arra, hogy elnyerje a győzteseknek járó, összesen 100 000 eurós összértékű díjak bármelyikét, rangos koncertlehetőségeket vagy pénzdíjakat. Ám a virtuózokban nem csak a győztesek nyernek. A magyar elődöntőben szereplő versenyzők számos külön díjjal, fellépési lehetőségekkel is gazdagodhatnak majd. Nagyon magas a színvonal. Nagyon. Mindegyiknek volt arca, véleménye, Igen. Ez nagyon jó, hogy ennyi egyéniség. és egyiknél sem éreztem, hogy most itt produkál, hanem azt éreztem, hogy előad. Nagyon stabilan játszik mindenki. Igen. Nincs félelem. Föl kell kötni a gatyát, Jancsikám, Hogy hoztam övet. Hoztál övet. Kíváncsi vagyok, hogy lesz annyi meglepi a második részben, mint az elsőben. Juhász Bence vagyok, 12 éves. 4 éves koromban 1000-ig számoltam. Úgy kezdődött, hogy 10 meg 10 az 20, és mindig így dupláztam. 10 meg 10 az 20, 20 meg 20 az 40, 40 meg 40 az 80, 80 meg 80 az 160, a 160 meg 160 az 320. Szabadidőmben sakkozok, vagy Rubik kockázok. Van 2 3x3-as, azt körülbelül 1 perc alatt tudom kirakni. Óvodás korában szinte spontán megtanult zongorázni, és nagyon sokat zongorázott, sokszor nem is mentem miatt óvodába. Szia, Zentukám! Szia, mama! A nagymamám, aki Debrecenben él, gyerekkorában nagyon szeretett volna zenét tanulni, de nem volt rá lehetősége, mert nem olyan helyen élt, ahol lett volna. Az én álmaim, amelyek nem valósultak meg nagymama koromban, az unokáimban sokszorosan, mert ugye 7-en vagytok a 12 közül, akik zenélnek. Biztos, hogy nagyon fontos lesz az életemben a zene. A színpadra lépés előtt izgulok, és amikor felmegyek, még akkor is, de amikor már leütöm az első hangot, onnantól már csak a darab van, meg én. Tessék, Zente, hajrá! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, szeretettel üdvözlünk. Azt a mindenit, milyen elegáns vagy. Köszönöm. Mit fogsz játszani? Glinka S-durnak tűnjét fogom előadni. Foglalj helyet és játsz! Hajrá!
Zente, gratulálok, gyönyörű volt. Amikor becsuktam a szememet, akkor egyáltalán nem egy 12 éves kisrácot láttam magam előtt, hanem egy felnőtt, kész zongoraművész. Gyönyörű, szép, magvas hangon játszol. Ráadásul meg tudtad fogni szerintem ennek a Nocturne-nek a lényegét, azt a fajta szabadságot, ami a zenében van, mert ez romantikus zene. Belevitted a lelkedet, és volt benne mélység és magasság, és hibátlan produkciót hallottunk. És ez mindenképpen arra ad okot, hogy figyelemmel kísérünk téged a jövőben. Igazából azt szeretném tőled megkérdezni, hogy ehhez az elképesztő zene szeretethez hogy társul az, hogy te a Rubik kockában rekorder vagy? Szeretem a matematikát is, talán a ritmusban segíthet. Egyébként a Rubik kocka, ez nekem is egy ilyen sarkalatos pont. Szerintem az, hogy ilyen gyorsan ki tudod rakni, és hogy nagyon szereted, ez a koncentrációban, a fókuszáltságban nagyon segít, és a produkciónak szerintem ez volt az egyik legerősebb pontja, hogy végig nagyon fókuszált volt. Nem éreztem azt, hogy a figyelmed bármere szétmenne, hanem teljesen egy irányba ment. Élmény volt hallgatni. Köszönjük. Nekem azt tetszett nagyon, hogy elkezdted hát ugye viszonylag ilyen biztonsági játékat, tehát látom, hogy rendkívül erősen koncentráltál, és mindent meg akartál csinálni, amit előre elterveztél. Amúgy is az egésznek volt egy koncepciója, ami nagyon megható volt és magával ragadó. Egyre jobban fellazultál, és egyre költőibbé váltál, ami azt jelenti, hogy a pódiumon is nagyon otthonosan mozogsz, mert az elején mindenki izgul, de hogyha később fel tud oldódni, és ugye a nagy művészet létrejön, akkor hát az az igazi művész. Meg az, hogy valaki ilyen tudatosan, ahogy felépítetted, ahogy mondta Batta tanár úr is, tehát ez egyfajta olyan tudatosságra val, amit tényleg felnőttek is még próbálnak gyakorolni, és szerintem ez nagyon fontos, hogy tudod, hogy mit akarsz. Első pillanattól megragadott a dolog az, hogy van íve. Nagyon hajlékonyan formálsz, és hogy gyönyörűen vezeted a dallamot. Nagyon gyönyörű, szép, tiszta hangon játszol, de ha csak 2 szóban akarnám megfogalmazni, akkor azt mondom, hogy tiszta fej és meleg szív volt, amit hallottunk. Nagyon köszönjük, nagyon gratulálok. Bravo, köszönjük szépen. Mit tesz a matematika? Abszolút. Hogy ennyire tiszta fejjel... Így van, így van. Igen. Még felnőttek is, vagy akár egyetemi hallgatók is, hogyha ki kell ülni, akkor ennyire tudatosan nem tudnak, tehát kontrollt tartani, ez nagyon nem nagy volt megtervezve, tehát nekem azt tetszett igen. nagyon, Ja, hogy igen. spontán volt. Jó kezdés. Jó, igen. Ezt nézd meg, milyen gyönyörű. Égő piros. Fujita Júlia vagyok, nagyon szeretek kertészkedni, és nem csak vásárolni növényeket, de szaporítani is. Itt sokfajta olyan növény van, ami nekem is van otthon, például az orhideák, vagy ez a páfrány. Ebből például gyönyörű bonszájt lehet nevelni. Nagyon szeretem formálni a kinti kertet, ilyen kis növényszigeteket létrehozni, amiket megtervezek alaposan, hogy milyen színek kerüljenek egy helyre, amik milyen időben fognak kihajtani. Ez a pletyka, és nekem nagyon sok van otthon. Ha kirakod nyáron, akkor elképesztően el tud burjánzani, de nekem még soha nem virágzott. Operaénekes vagyok, és koloratúrszoprán. Vegyes házasságból származom, úgyhogy nálunk otthon így röpködtek a nyelvek. Jelenleg az éneklés mellett kutatásokat végzek. Több anyanyelvűségem miatt testhez-állónak éreztem feldolgozni a japán opera repertoárt. Emellett pedig egy ösztöndíj keretein belül műfordításokat készítek japán dalokhoz. Nemrég lediplomáztam operaénekmesterszakon, és a doktori iskolában folytattam a tanulmányaimat a Zeneakadémián. A zene az életemben egy olyan alapvető szerepet tölt be, hogy igazából már nem tudnám azt mondani, hogy van az énekes, meg vagyok én, hanem mi így vagyunk ketten. Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntünk, kedves Júlia, hát mi ismerjük egymást egy ideje, sőt, az én koncertemen az Eiffel Műhelyházban vendég voltál, mint ifjú tehetség. Fujita Júlia, akkor hadd mutassam be nektek. Mit hoztál nekünk? A Summertime-ot. Summertime, Porgy és Bessből, Gershwinnek ugye a műve. Hajrá, minden jót!
So baby, don't you cry. One of these mornings, you're gonna rise up singing. Then you spread your wings and you take the sky. But till the morning, there's nothing can harm you. With Daddy and Mommy standing by. Nagyon-nagyon szép a hangod, tehetségesnek tartalak, és biztos, hogy nagy jövőd lesz. Én egy kicsit még engedném magam, hogy még szabadabban, még lazábban. Tehát tényleg nagyon fontos lenne az, hogy az ember megtalálja ebben a Gershwini világban azt a szabadságot, amit nyugodtan használhat. Erre bátorítanálak. Mert most pontos volt, minden ott volt a helyén, a hangok, kiegyensúlyozott volt, szépen vezetted a hangokat. Talán az a fajta felszabadultság, amit még mondjuk megkívánna ez a műfaj, az egyetlen, amit hiányoltam. És főleg úgy, hogy neked azért van egy technikai stabilitásod. Neked azon nem kell most izgulni, hogy énekled el, vagy hogy nem tudod elénekelni, minden támasztasz, minden megvolt, minden tökéletesen technikailag. Tehát neked már csak ebbe úgy bele kéne ülni, és lebegni rajta. Maga a Gershwin opera, ez egy amerikai opera, tehát azért ez nem egy olyan opera, mint egy Verdi, vagy egy Puccini, vagy egy Richard Strauss, tehát ebbe benne van ez az afroamerikai népzenei hagyomány, benne van a jazz is egy kicsit, a 20-as éveknek a levegője, szóval, hogy én ennek a stílusnak a jellegét hiányoltam. Miért választottad tényleg ezt a lírai számot? Azért, mert mostanában nagyon sokat gondolkoztam ezen a darabon, és úgy bennem maradt a karaktere, és én is gondolkoztam ezen, hogy melyik karakterét fogjam meg. Inkább a jazzeset, azután bennem egy kicsit olyan elment egy törékeny irányba. A pillanatnak a szépségének a törékenysége. Jó, ez jó egyébként, hogy... Nagyon tetszett, amit mondtál, mert pontosan ez volt a karaktere, úgyhogy nagyon-nagyon szép. Igen. Máshogy adtad elő a darabot, amit mindannyian jól ismerünk, és ez egy nagyon bátor dolog volt. Mégis egy picit én úgy érzem, hogy legalább árnyalatokban több népzenei szín, beütés, amerikai népzeneiség jelenhet meg, és meg tudod tartani ugyanezt a lírai gondolatot, ami viszont egy nagyon szép és új dolog számunkra ebben a Gershwini vonatkozásban. Gratulálunk! Köszönjük szépen! Meglepődtem, hogy ezt hozta, mert ő nagyon virtuóz koloratúr. Nagyon jó színésznő különben, jó a színpadon, nagyon jó előadó. Én biztos, hogy más választottam volna a helyében. Tényleg mennyit számít egy darabválasztás? Múlt héten már megismerkedhettek Szülek Dániel Miklóssal és Paládi Mátéval. Mindketten a virtuózok kifejezetten a határon túli magyarok számára megrendezett előválogatójáról jutottak be a magyar elődöntő mezőnyébe.
A Virtuózok 10. jubileumi évadában kiemelten fontos szerep jut a határon túli magyar versenyzőknek. A Vajdaságból, Erdélyből, a Felvidékről és Kárpátaljáról jelentkező fiatalok közül 20-an kaptak lehetőséget arra, hogy részt vegyenek egy mesterkurzuson a budapesti Tóth Ladár Zeneiskolában, ami után egy a kurzusokat is tartó neves művésztanárokból álló zsűri előtti megmérettetés következett, ezúttal már színpadon. Itt dőlt el, ki juthat tovább és léphet fel a magyar elődöntőben. Utolsó éves mester is vagyok Kolozsváron a Nemzeti Zeneakadémián, emellett a Pécsi Tudományi Egyetemen hallgató vagyok a Quintessencia Mesteriskolában. Kiskaput keresek a világ színpadaira, hogy úgy mondjam. Még egyszer próbáljuk? A mesterkurzust azt én nagyon fontosnak tartom a fiatalok számára. Legyenek motiváltak, legyenek jókedvűek, kisugárzóan kell nekik segíteni, energiával és elismeréssel. Kárpátaljáról, Beregszászból érkeztem. Beregszászi Kodály Zoltán művészeti iskolába járok. Kárpátalján élek, Csonkapafiban, és Somba járok zeneiskolába. Az egyik leghasznosabb, hogy valaki idegen előtt játszik, tehát én már vagyok egy idegen személy, másik országból jöttek, tehát ez biztos, hogy ennek van egy nagy pszichés jelentősége. Még lassabban kell indulnod? Mindegyik tanár mindig egy kicsikét másképp magyaráz. Hogyha én leszek tanárnő, gondoltam egyetemen, akkor én szeretném mind a 3-4 minden összes tanárból így összeszedni, amit hallottam, és azokat is átadni a diákoknak. A tanárnak itt nagyon fontos szempont az, hogy mit ne mondjon el. Egyetlen egy dologra kell figyelni nagyon, hogy ne akarja az ember a mesterkurzuson egy pillanatot megváltoztatni a növendéket, hogy ne az legyen a célja a dolog, hogy te fiam, te nagyon rosszul játszod, ez nem így van. Azt kell ilyenkor mondani, amivel tud valamit kezdeni, hiszen a következő nap játszaniuk kell, és valami hasznosat kell beletenniük egy ilyen mesterkurzusból. Játsz lassabban, jó? Nem látja senki a zsűriből, hogy ez 32-et, semmi, játsz, szabad kadencia, úgy játszod, hogy elbírod. A mesterkurzus közvetlenül hat az előválogató nyújtott produkciójára. Az utolsó pillanatban még megpróbálom ellátni néhány olyan gondolattal, olyan figyelmi szemponttal, amelyik esetleg megelőzhet egy kisiklást, vagy gördülékenyebbé tudja tenni a produkciót, vagy netán élményszerűbbé. Felvidékről érkeztem, Oroszkáról, egy kis falucska. Ez volt az első alkalom, hogy ilyen nagy színpadon szólaltattam meg a hangomat. Erdélyből, Szilágyságból, Keresztelekről érkeztem a Virtuózokba. Már kiskorom óta néztem ezt a műsort, és mindig az volt az álmom, hogy itt szerepelhessek. Nagyon izgultam, ennek ellenére nagyon megnyugtató volt a zsűri és a színpad is, és amikor leültem a zongorához, akkor teljesen eltűnt az izgulásom. Nem lehet kifejezni, hogy mennyire jó élmény volt, és hogy mennyire tetszett nekem. Én Szlovákiából érkeztem, Nyitra városából. Eljutottam oda, ahová nem gondoltam, hogy eljutok. Soha nem volt a fejemben az, hogy én valamikor külföldre eljutok. Egész Virtuózok egyszerűen brutálisan jó érzés számomra, mert annyi sok élményem lesz, felfoghatatlanul örülök neki, hogy tényleg itt lehetek. Aki zenét tanul és gyakorol, igen, annak ugyanúgy járna egy gyógytornász. Őt érzek benne, a testében is érzek egy feszültséget, és biztos, hogy attól van ez a nem mosolygok, merev vagyok, tehát igen, minden zeneiskolában kellene egy ilyen masszőz. Nagyon fontos, hogy a gyerekeknek a mentális felkészítésével is foglalkozunk. Elkezdtél megmozdulni a színpadon. Attól, hogy úgy akarod játszani, nagyon fontos dolog, hogy milyen gesztusokkal állsz ki. Az egy dolog, hogy lejátsszák a hangokat, és az milyen gyorsan, milyen lassan, milyen zeneiséggel, az is fontos, de az is fontos, hogy milyen a színpadi jelenlétük. A testtartásuk milyen, a testbeszédjük milyen. Most egy újabb fiatal tehetség következik, aki a határon túli magyarok számára rendezett válogatóról jutott be az elődöntőbe. Nagy meglepetés volt nekem ez a gyerek. Hát ő azért szerintem jusson tovább. Igen, nagyon jó. Gyere ide! Jó, Pasi,
Ügyes vagy! Csákvári Bence vagyok, 13 éves, Felvidékről, Ipolyságról érkeztem. Ipolyságváros, határmenti kisváros, az Ipoly választja előtt Magyarországtól. Nagyon szépek a tájak, mert körülöttünk hegyek vannak, a Börzsöny, és hát szeretek ott élni. Ajti! Az édesanyám szlovák-magyar fordítónő, szerintem büszke is rám, mindig ezt mondja, és nagyon sokat bíztat. Kiskoromban, ilyen 3-4 évesen ovisan, nagyon sokat jártunk le a nagyjékhoz, és rengeteg ilyen kis fahangszerjük volt. Mindig a furúja volt a kedvencem, azzal játszottam a legtöbb időt, és ez így valamiért megragad bennem, hogy elkezdjem tanulni. Hoztam mára neked egy új darabot, Johannes Brahmstól van, a magyar tánc, úgyhogy mindig titkokat néz meg a zenébe, mert a zene teli van titkokkal. Az Ipolysági Művészeti Alapiskolába járok. A tanárom, Stella Bartman, elképesztően kedves, szerény is, minden diákjához mosollyal és bizalommal fordul, felém is, és egy gyönyörű ember. Még lassabban, hogy szép tiszta tónussal. Az álmom már teljesült azzal, hogy bekerültem, de hogyha már itt vagyok, akkor arra törekszek, hogy ha majd a végén ott állhatok a nyertesek között. Szervusz! Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntünk téged. Van egy kótatartó előtted, de üres. Hát elrakom az egyik furuját, hogy ki tudjam a darab közben cserélni. Ja. Szoprán és szopranino furujával érkeztem. Tehát 2 hangszeren is. És mit fogsz nekünk játszani? Grigoras Dinikutul, ahol a staccatot. Nagyon várjuk, parancsolj! De jó! Neki cuki. Ez nagyon jó. Elképesztő. Bravo! Hát, Bence, komolyan mondom, hihetetlen figura vagy. Komolyan. Egyrészt lenyűgöző a kis személyiséged, ez a virtuozitás, követni alig bírtam a fülemmel, csak laholtam utánad, és ezek a váltások, hát meg se rezzentél. Színpadra teremtél, az a lényeg. Annyi örömöt adsz azzal, hogy gyakorlatilag te is örömödet leled a zenélésben, ez egy nagyon jó dolog. Én egy marha nagy buliba éreztem itt magamat közben, és beindult a ritmusra a vállam, és az kifejezetten jó, hogy megmutattad a 2 hangszert. Nagyon virtuózan megoldottad a lerakását, felvevését a hangszernek, nagyon nagy fazon vagy, és igazi showman. Az. Nagyon brilliánsan csináltad, és szerintem a dolog lényege volt az, ami igazán engem megragadott, hogy felszabadultan, örömmel szórakoztattál minket, és azokat, akik hallják a te játékodat, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan szeretnének majd így furujázni, mint te. Úgyhogy én azt kívánom, hogy ekkora szeretettel tudja csinálni, és ilyen életörömmel későbbiekben. Gratulálok!
ezt az előadást meghallja bármelyik kis srác, kislány Magyarországon, az biztos, hogy kedvet kap a zenélésre. Abszolút, igen. Kihozta a maximumot a hangszerből, igen. A klarnétozás számomra egy olyan dolog, amiben mindig tudok menekülni, ha bármi van, és ezt mindig élvezem. Szóval nem tudom megunni egyszerűen a klarnétozást. Minden gyakorláskor akár kicsit kilépek a komfortzónából, és fejlesztem magam. Vigyázz, hogy a tempó ne legyen rögtön nagyon gyors, a hatos, hogy szépen építkezzen, jó? Gyere, játszat! Szilvegyi Réka vagyok, 14 éves, és klarnéton játszom. Harmadikos koromban elkezdtem vízilabdázni. Amit a vízilabda tanított nekem, az a koncentráció és az alázat. Eleinte mezőnyjátékos voltam, de én abban szerintem nem is voltam annyira jó, és nem is élveztem, ezért kipróbáltam magam kapusként. Nagyon szeretek olvasni, mivel az irodalom és az olvasás kicsit így a kiszakadás a mindennapokból. Budapesten élek az anyukámmal és a testvéremmel. Anyukám gitártanár és művész, apukám pedig szintén gitártanár és művész volt, de sajnos ő 3 évvel ezelőtt elhunyt. Az egyik legnagyobb zenei példaképem Cifra György. Majdnem az egész életét a zenének áldozta, és minden egyes előadásával valami újat hozott, valami kicsit improvizatívat. Bár a zenét szerintem nagyon nehéz megújítani, de mindenképp szeretnék egy kicsi frissességet vagy újdonságot hozni bele. Akár a klarnétozásommal, de később akár zenéimmel is, amit én szerzek. Jó napot! Jó napot kívánok, szervusz! Nagyon szép hangszer van a kezedben. Miért választottad ezt a hangszert, és egyáltalán mióta tanulsz zenét? Már 7. éve klarnétozom, és azért ezt a hangszert választottam, mert már az elején nagyon megfogott a hangja, hogy milyen lágy és nagyon emberi, és hallottam, hogy több műfajba is belehelyezhető, és ez megtetszett. Milyen szerzők vannak a listádon? Kiket kedvelsz? Carl Maria von Webert nagyon szeretem. Ugye ő nagyon fontos darabokat tett bele, írt meg a klarnétosoknak. És talán most is azt választottál, valamilyen Weber darabot? Most Kovács Bélától választottam egy darabot, Kodály omázs. Várjuk szeretettel. Hajrá!
Köszönjük szépen, és gratulálok. Amikor elkezdted, akkor az jutott eszembe, hogy ez az a klarinét hang, amit szeretek. Ez a merengő, szép, édes, bársonyos hang. Tehát szépen formáltad meg ezt a darabot. Kovács Béla, ő volt ugye a klarinétosok, magyar klarinétosoknak a doyenje, és hát egy fantasztikus nagy művész voltak. Egy vicces sorozatot írt. Ezek ilyen többen paródiák zeneszerzőkre, tehát ott van Gershwin benne, meg a Richard Strauss, hogyha jól emlékszem, Kodály, és így tovább. Nagyon szépen, színesen, virtuózon, egészségesen játszottad. Nekem nagyon tetszett. Volt. Vízilabdakapus volt, van szufla, meg minden. Nagyszerű volt a produkció, de szeretném kiemelni azt a jó kis kamara munkát, amit a zongora kísérőddel együtt. Gyönyörűen volt együtt. Nagyon tetszett az egész. Nagyon jól vezetted az egészet, és nagyon jó volt a kapcsolata a zongorával. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy nagyon jól vezeted a művet, és megtaláltad az egyensúlyát a darabnak. Már az első hangok is magukkal ragadtak. Volt egy olyan tömörség a hangban, ami, hát ez nagyon, nagyon klassz volt. Azért szakmai szempontból ez nagyon komoly volt, tehát mind a hangképzés, a teljesen tökéletes, tiszta intonáció. Mindenben egyébként odajuk adunk ki végül is, hogy mindegy is a hangszer, és mindegy az életkor, hogy gyönyörű az a hang, vagy nem gyönyörű az a hang. És ez az énekesekre is, és a hangszeresekre is igaz, és nálad az, és ez nagyon értékes, ez tartsa. De nem csak gyönyörű, beszélt. Igaz. Egy olyan hang, amelyik tartalommal bír. Úgyhogy... Köszönjük szépen! Na, egyik jobb, mint a másik. Nagyon jó. Nagyon jó. Az a mező. Eddig milyen jó darab volt ez, nem? Nagyon jók, nagyon jók, nagyon jók. Szkáró Viktor vagyok, Érden élek, Ungváron születtem Kárpátalján, ott éltem 13 éves koromig, 2016-ig. A klasszikus gitár azért lett az én választott hangszerem, mert kiderült, hogy a zeneiskolában nem lehet basszusgitározni. Az első zenei élményem édesapámhoz köthető. Az volt a gyerekkori leggyakoribb emlékem, hogy késő este hangszerrel jön haza valahonnan, vagy próbáról, vagy koncertről. Többször is rákérdezte, hogy tényleg azt gondolod, hogy zenébe akarod folytatni? Sose válaszolt nemmel. Őszinte válasz volt mindig. Az édesanyám, ő magyar, magyarul beszélünk a családban, fele családom ukrán származású, apai ágon mindenki. Követtem évről évre a műsort. Az, ami a legjobban meggyőzött engem, hogy próbálni kell jelentkezni, mert a korhatár felső határát súrolom éppen. És mikor, ha nem most. A zenemű, amit én választottam, az a középiskolai konzis gitártanáromnak a műve, Ferenc Bernátnak. Az a címe, hogy Ukrán ballada. Jó napot kívánok! Szervusz, üdvözlünk itt a Virtuózok színpadán. Egy modern darabot játszol. Ez ukrán népi motívumokon alapul? Ez egy ukrán népdal, ami variációs formában meg van zenésítve. Nincsenek elválasztva a variációk egymástól, hanem így átfolyik, de mindig felelhető benne az eredeti dallam. Nagyon kíváncsian várjuk a előadásodat.
Hát kedves Viktor, egy kicsit hogy nehéz megszólalnom, mert egyrészt olyan húrokat pendítettél meg az ember szívében, mint ha visszarepültem volna az időben, és... Nosztalgikus. Főleg hogy voltak olyan harmóniai érzékenységek, ugye nyilván van az a 2 mol 6-os akkord benne, ahol mindig ugye meg kell, hogy szakadjon a szív, és tényleg meg is szakad a szív, és az nagyon jól ki tudtad domborítani ezt a melankóliáját, ezt a bús elsirató hangulatát, és egyébként nagyon szép a darab is. Igen, a szláv zenének ugye megvan ez a transzcendens szomorúsága, ugye ezt nagyon tudjuk, az ukrán népzenében is ez megvan, és ez nagyon átjött, nagyon szépen. Nekem nagyon tetszett, hogy nem akartál többet, mint ami. És minden pillanatban úgy éreztem, hogy van mondani valód, ami szerény, őszinte és igaz. Tehát most mit kell lennél több? Semmi. És ez a legfontosabb az előadó művészetben, hogy valamivel megfogd a közönséged. Engem megfogtál. Otthon játsszál hangosabban, hogy ott Velencén a Velencei túlnál hallja. Jó? Mert azért néha, amikor kinyitom nyáron az ablakot, azért jó lenne egy ilyen kis szerenád. Nagyon köszönjük, Viktor. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Nekem nagyon tetszik. Szép hang. Nekem is. Úgy játszik, hogyha most azt mondanám, hogy egy ilyen kis szalon, egy kisebb hangversenyterembe játszik ma, és elmennék a komolyan. Mellé egy pohár. Bor, egy jó vörös. Ferkó jutott eszembe egy kicsit a Schneidberger, ez a kis... Ja, igen. Ilyen elmélyedő. Az elmélyedő lelkület, igen. A hangszer is az. Bizony a döntésnél nem lesz egyszerű dolga a zsűrinek. A szünet után újabb 3 tehetség lép színpadra, köztük a színész legenda, Törőcsik Mari unokája. Kedvenc helyem velem, sokat járok arra a vidékre, gyönyörű hely. Hamarosan folytatjuk. Ez itt a Virtuózok 10. jubileumi évadának magyar elődöntője a Gödöllői kastélyból. 5 fiatalt már megismerhettünk, még 3-an várnak arra, hogy színpadra lépjenek. Köztük egy rendkívüli történet. Törőcsik Mari és férje, Már Gyula rendező 1979-ben örökbe fogadott vietnámi fiának a kislánya. Márbi a nevem, és 11 éves vagyok. Saigonban éltünk, és azt vettünk észre, hogy a kislány ahányszor zenét hallott, akkor elkezdett reagálni rá. A nagymamám is művésznő volt, ő színész volt. Az én anyám Törőcsik Mari, Saigonban születtem, és én örökbe fogadtak engem itt. Az anyám Velembe vitt engem először, ahol a gyerekkori éveimét ott töltöttem. Amikor anyám már nagyon beteg volt, akkor mi úgy döntöttük, hogy ottani karriert minden hátra hagyjuk, és hazaköltözünk anyám közelébe, hogy lássa az unokáját is. Én szerettem nézni a filmeit. Amikor ő még éltem, szoktam oda menni, és játszani szoktam vele ott a kanapén. Mindig elfutnak, és aztán egy nagy telkünk van, ahol állatokat nevelünk. Beletesszük a tavaszi tekercsünket, és belemártjuk ebbe a citromos szószt. Most megesszük. Én szeretem Vietnámban az, hogy így mindenhol ilyen kis kajáda vannak, és amikor éhes vagy, akkor bárhol le tudsz ülni. Mi önállóan hoz döntéseket, és az végre is hajtja, én ezt látom. Szervusz, üdvözöllek! Nagyon sok mindent csinálsz a zongorán kívül. Az, hogy 3 nyelven beszélsz, az már eleve egy óriási dolog. Főzöl is vietnámi ételeket? Igen, szoktam segíteni az anyukámnak. Ó, nagy kedvencem a vietnámi konyha, úgyhogy ez már egy nagyon nagy pluszpont. Kíváncsian várjuk az előadásodat ebből a gyönyörű keringőből, úgyhogy kérlek, játszd el nekünk.
Nagyon szépen köszönjük, egy fantasztikus előadást hallhattunk, nagyon kifinomultan, nagyon színgazdagan billentesz, nagyon jók a mozdulataid. Ugye a keringőben ez nagyon fontos, hogy a balkéz nagyon intelligensen közvetítse ezt a keringő groove-ot vagy ritmust, és ugye nálad nagyon szépen meg volt oldva, hogy a főhangok ott voltak, a kevésbé fontos hangok pedig nagyon szépen belesimultak a textúrába. Érett, gyönyörű, színgazdag produkciót hallhattunk. Köszönöm. Köszönöm. Egy picit vitatkozom Norbival. Nekem a hangszín gazdagságon éreztem azt, hogy itt még sok mindent találhatsz ebben a darabban. A drámai kifejezésnek erősebb megjelenítését én egy picit itt még érzek fejlődési lehetőséget. Nagyon tetszett a Chopini melankóliának a megjelenítése. Van benne számodra még tovább lépnivaló, de nagyon szép volt. Köszönöm. Egyébként milyen érdekes, hogy nekem, aki ugye nem hangszeres vagyok, de rögtön feltűnt elsőre az, hogy annyira lágyan mozgott a kezed, a kézfejed, és ez a produkció nagyon-nagyon tetszett. Ami még nagyon-nagyon megkapó nekem kedvenc helyem velem, sokat járok arra a vidékre, gyönyörű hely, és nem csodálom, hogy ott azért inspiráló a közeg, és nagyon örülök, hogy megismerhettelek. Köszönöm. Nekem nagyon-nagyon tetszett, hogy olyan egyszerűen játszotta, tehát az egésznek volt egy ilyen nagyon szép és természetes lüktetése és folyamata, úgyhogy nagyon szép volt. Annyira jól zongorázol már, hogy innentől kezdve nem az a kérdés, hogy el tudod játszani a darabot, hanem hogy hogyan játszod el a darabot. És a keringő az nem azt jelenti Chopinnél, hogy folyamatos tánczene, és akkor mindig ugyanaz a lüktetés. Ebben sokkal nagyobb szabadságok vannak. Ezt az idő folyamán ezt meg fogod érezni, meg fogod tapasztalni, és a tehetséged ezt fogja majd adni, ezt a belső lüktetést, hogy ne csak a metronomra hagyatkozzál. Hát tévesszem meg benneteket, hogy ilyen magas, hát ő még kicsi lány, kislány. De tehetséges, pont hát azért. Hát az, de azért én anyuka vagyok. Nagyon köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Ez érdekes, hogy pont az ellenkezőjét mondtad, mint én egyébként. Nekem pont ezt tetszett, hogy nem csinált semmi merevnek. Ezért szép a zene. Ez a jó a zenében, hogy mindenki más. De ez, hát lehet, ez nagyon zongorista berögződés, hogy nekem a Chopin keringők azok nem Strauss keringők. Tehát más a lüktetés. Nem tudod kijönni ebből. Igen, de még jobb, mint hogyha játszotta volna, szóval, hogy... Igen, de ez biztos, hogy ezen lehet azért, de ez kor. Szerintem ez érés. A hármastól tim-pam, tim-tim. Rangics Péter vagyok, 11 éves, trombitán játszom. A papa, ő is trombitál, és sokat szoktunk gyakorolni. Egy helyen volt egy Igen, itt a... kanyarod, jó? Azt még egyszer kiszedjük. Jó. Nem maradjon benne, jó? Sokszor segít, nagyon meg szokott dicsérni, nagyon szereti, hogyha zenélni hallhat. Tartsátok a távot inkább! 3 testvérem van. Ott a harmadik! A bátyám harsonázik, a húgom megfuvolázik. Van egy telkünk, le kell menni a domboldalon. Tudok egykereküzni. Nagy álmom volt, hogy itt leessek. A trombitámon van egy piros-fehér-zöld szalag, és mindig szerencsét hoz nekem. De helyes. Szervusz, kis barátom! Kérlek, mutatkozz be! Rangics Péter vagyok. Hogy a trombitát választottad társadul? Papám is már trombitált, és nagyon megszerettem ezt a hangszert. És ehhez nagy erő kell? Tehát, hogy nehéz megfújni egyáltalán ezt a hangszert? Hát, valamikor igen, valamikor nem. Diplomatikus válasz. Nehéz, én többször megpróbáltam megfújni egy trombitát, soha nem sikerült. Egyáltalán hangot kicsiholni belőle már is egy olyasmiről. Mit fogsz játszani? Mivel készültél? A Cselokov gyermekkoncertet játszom. Azt a mindenit. Milyen régóta tanulod ezt a darabot? Ezt a darabot már régebben megtanultam, és akkor ezt csak így érlelgetem.
Érlelgettem. Akkor most nagyon kíváncsian Megszabálom. várjuk ezt a Kérlelsz produkciót. Sok sikert kívánunk! Köszönöm szépen. Hajrá! Zene. Nem sírjál. Már vezényel.
Hát kedves kis barátom, a nagypapád biztos nagyon fog örülni, hogy milyen szépen trombitálsz. Én biztos vagyok benne, hogy te trombitás is leszel. Szép, bátor trombita hang, ezek az apró kis gigszerek, amiket úgy néha hallunk, az látom, hogy nem zavar téged se különösebben, bennünket se. Szóval folytasd így ezt a tanulmányt, és nagyon szimpatikus vagy, és nagyon klassz, amit csinálsz. Köszönöm. Nekem nagyon tetszett, hogy már a bevezető alatt is finoman dirigáltál. Igen. Nagyon beleérted magad a darabba, ez nagyon jó, mert azonnal abba a saját helyeden voltál, már a darab része voltál akkor is, amikor még nem játszottál. Nekem nagyon tetszett ez az egészséges, bátor attitűd, és maga az egészséges hangod. Tehát egy nagyon szép, fényes, természetes hangon fújsz. Hát még biztos, hogy tudod csiszolni ezt, ugye, hát te is tudod, de nagyon-nagyon-nagyon megnyerő volt számomra ez az egyszerű, egyenes egyértelműség. Hát, ha lesz egy nagyszerű trombitásunk. Gratulálok! Köszönöm. Engem nagyon lehengerelt a kis egyéniséged, és én nagy trombita fan vagyok. Igen. Van egy kollégám, akivel nagyon sokat szoktam koncertezni. Őt úgy hívják, hogy Tóth László Lecsó. És én nagyon szeretnélek meghívni egy oratorikus koncertemre valahol, majd azt kitaláljuk, hogy lehet, hogy valahol a közelben, és szeretném, hogy fellépjél a koncertemen. Van kedved? Igen. Szólistak? Már nem énekelni kell, nyugi. Énekelni is énekelek, hogyha kell. Komolyan? Na hát akkor majd azt is megbeszéljük, hogy mit fogunk közösen énekelni, mert van erre is ötletem. De egyébként most így megfogtál ezzel az énekléssel. Mit énekelsz? Hát én járok a cserkészetbe. Igen? És ott sokat szoktunk énekelni így de közösen. gondolom ilyen cserkészindulót, nem? Hát azt is, de így tábortűznél szoktunk legtöbbet. Lesz egy közös koncertünk, ha benne vagy. Oké? Pacsit rá. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönöm. Ez óriás forma. Nagyon nagy forma. Nagyon tehetséges kis figura. Tehát jó a fizimiskája. Jó kisugárzása. Igen. Úgyhogy pár év múlva szerintem Rangics Péterből is egy szép kis előadóművész lesz. Itt vagyunk Lillafüreden, ezen a Kamarazenei Fesztiválon, amit a szüleim álmodtak meg még egy pár évvel ezelőtt. Kelemen Gáspár vagyok. A szüleim Kelemen Barnabás és Kokas Katalin, mind a ketten hegedűművészek. Így gyerekkorom óta egyfolytában körülöttem volt a zene. Ez egy hatalmas adomány nekem. A Gazi épp, hogy tudott beszélni, és megkérdeztem egyik este, ilyen esti beszélgetésünknél, mama, és mit csinálnak a normális emberek? Hát hogy érted ezt, kisfiam? Hát mit csinálnak azok az emberek, akik dolgoznak? Hát mi mit gondolsz, mi mit csinálunk? Hát játszatok. Ez itt a Lillafüredi kastély egyik legszebb szobája. Most éppen próbateremnek használjuk. Itt szoktunk készülni a művészekkel együtt a koncertekre. Egyértelmű, hogy saját hangját keresve fejlődik, de azért mégis annyira benne vannak a szülői, meg a családi gének. Általában meglep minket is. Ha nem zenélek, akkor amióta az eszemet tudom, mindig csak a foci jutott az eszembe. Nagyon sokáig kérdéses volt az is, hogy esetleg még focista is lesz belőlem, akkor mégiscsak a hegedű mellett döntöttem. A fociban minden poszton megtalálom a helyemet, viszont egy helyen nem szabad lennem, az meg a kapuban, kezeim miatt. Néha mégiscsak beállok a kapuba, de azt nem szabad elmondanom. Szia, Gazi! Szia! Szia! Melyik Premier League meccset láttad utoljára? Valamelyik Liverpool meccset. Hát reméltem is. 3 kedvenc futballista. Puskás. Oké. Messi. És a Ronaldo. Na, ez már jó. Ez is simás. Jó válasz. Eddig minden nagyon jó, most már csak Bartók. Ott is lőj egy pár gólt. Igyekszem.
Bravo. Nem szoktam dicsérni, de most muszáj. Ez egy világszínvonalú Bartók előadás volt. Nem mint csak hegedülés, hanem ez egy nagy Bartók játék volt. Annyira elragadott, hogy minden apró részlet a helyén volt, és mégis olyan volt, ha most improvizálnád. Szerintem ez az egésznek a lényege, hogy úgy tudjunk előadni egy Bartók művet, mint hogyha ezt most egy népi hegedűs játszaná, és ez egy óriási dolog. Tehát most nem beszélek a mesteri hangszerkezelésről, és hogy van egy olyan kidolgozottság a játékodban, ami a nagy hegedűsöknél hallható. Fantasztikus játék volt. Tényleg az volt. Az mindenféleképpen szerintem dicséretes, hogy nem nyomott agyon a neved, és az, akik mögötted, melletted vannak. Egy ilyen környezetben megtartani a saját szuverenitásodat, az egyéniségedet, szerintem ez a legnagyobb Ez nagyon És fontos. ezt az alázatot, bocsánat, Igen. tehát kellő alázat nélkül nem lehet hitelesen játszani Bartókot, az biztos. Vagány gyerek vagy, megtartottad a vagányságodat, nem feszültél bele ebbe a hangszerbe, és ezt szerintem ez is kell hozzá. Nagyon köszi, hogy mondtad, mert az állatélően tetszett nekem, hogy semmit nem játszottál túl. Nyilvánvalóan az a adottság, amivel te születtél, abból kevés van az egész világon, és ezt te nagyon, nagyon nemes módon csiszolod évről évre. Ez a produkció bármelyik legnagyobb nemzetközi versenyen is díjnyertes esélyes lenne, úgyhogy így. Ez egy Premier League, top. és Ne rontsuk el, köszönjük szépen. Ja, gratulálok. Gratulálok. Bravo. Köszönöm. Hát igen, ez a no comment Nem is ez az kategória. alázat, tehát szóval egy alázat, egy szerénység van benne. Nekem minden várakozásomat felülmúlta ez a mai nap. Mindannyian egy olyan szintet képviseltek, hogy bármelyikükből bármi lehet. Ez egy nagyon Így van. szép 10. jubileumi. És egyéniségekkel találkoztunk. Ne feledkezzünk meg a tanárokról, akik óriási munkát végeznek a háttérben. És minden egyes nap ők vannak velük, és ők segítenek nekik ebben az útban. És a szülők, a szülői támogatás persze, enélkül nem megy. Most a probléma velünk lesz. Igen. Veletek? Nagyon sok jó volt, és nagyon méltó. Szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy fogunk majd ebben. Az biztos, hogy kevesebb helyünk van, mint amennyit tovább engednénk. Sokkal, igen. Amíg a zsűri elvonul, hogy átbeszélje a hallottakat, és kiderül, ki lesz a 3 továbbjutó, aki csatlakozhat Hendrix Noához a nemzetközi elődöntőkben. Egy különleges produkció következik a Gödöllői Barokk Színház, néha a világot is jelentő deszkáin. Tavaly megismerhették Duka Lacikát, aki akkor Liszt La Campanelláját játszotta a Virtuózok színpadán. Minden zsűritag szívébe belopta magát, főleg amikor kiderült, hogy nem is olyan régen kezdett zongorázni. 1 éve kezdtem el zongorázni. 1 éve? Idén Lacikát felvették a Zeneakadémia különleges tehetségek osztályába, most pedig visszatért a Virtuózokba egy közös örömzenélésre édesapjával, Duka László hegedűművésszel. A színpadon Duka László és Duka Lacika.
Az elmúlt 2 hétben 17 versenyzőt ismerhettek meg. Hogy ki lesz a 3 további versenyző, akivel találkozhatunk a nemzetközi elődöntőkben is, az mindjárt kiderül. Addig is elevenítsük fel a 17 produkciót. Baci non cerco, a te non penso, sogna un altro ideal, non t'amo più, non t'amo più.
zsűri hamarosan véglegesíti a pontszámok alapján meghozott döntését. Talán ő volt még olyan nagyon... Ő nagyon jó, ő nagyon különleges egyéniség. Igen. Bejött a színpadra és igen. kisütött a nap. Nagyon finom Lesz volt. benne. Talán az egyéniség egy kicsit tartózkodó. Nem tudom, de szépen játszott. Szóval Nagyon. pozitív volt és megnyerő. Én azt mondanám, hogy ő mindenképpen az a minőség, amit mi szeretnénk hallani a virtuózokban. Egyetértek. És hát egy olyan darabot játszott el, nagyon magas színvonalon, ami egy óriási rizikó. Neki nem tudnánk esetleg De, valami segítséget, szerintem külön de. díjat? Adjunk külön díjat. Rakjuk be ebbe a sorba. Oké. És ő is egyértelmű, hogy magas színvonal. Az nem kérdéses ő sem. Nemzetközi színvonal abszolút. Egyértelműen kiemelkedő volt. Következzen az eredményhirdetés. Egy továbbjutó már biztosan van, a 10 éves zongorista Hendrix Noah személyében, akit Keller András múlt héten egyeneságon a nemzetközi elődöntőbe juttatott. Még 3 hely kiadó. Engem az a megtiszteltetés ért, hogy átadtatok még egy hegedűt. Ezt a hegedűt pedig szeretném szeretettel odaadni Kelemen Gáspárnak. A zsűri döntése értelmében a következő továbbjutó a 10. jubileumi virtuózok versenyen egy olyan személyiség, egy olyan egyéniség, aki mélységében is a hangszer technikai lehetőségeit is kiaknázta, meghatott minket, megrendített minket, és ő nem más, mint Paládi Máté. Szeretettel gratulálok, barátaim! Tökéletes az életben! Aki ezt az utolsó hegedűt kapja, Csákvári Bence. Megvannak tehát a továbbjutók, akik hazánkat képviselhetik a nemzetközi elődöntőkben. Kelemen Gáspár hegedű, Paládi Máté zongora, Csákvári Bence furuja és Hendrix Noah zongora. Ám a virtuózokban mindenki nyertes. Nem csak élményekkel és tapasztalatokkal gazdagodnak a versenyzők, de számos értékes különdíjjal is. Miklós Erika közös koncertfellépési lehetőséget ajánlott fel Rangics Péternek. A Quintessencia Mesteriskola különdíját, az egyéves posztgraduális képzést Bad Bileg Baljam kapja Erikától. A Kis Virtuózok Alapítvány pénzjutalmában részesül a Kárpátalján élő Szüleg Dániel Miklós, akinek álma, hogy új trombitát vásárolhasson magának. Szintén a Kis Virtuózok Alapítvány pénzdíját kapja Juhász Zente. A Virtuózok idei évadának művészeti igazgatója Emődi Nóra külön díjat ad át. A Virtuózok kastélykoncert sorozatán koncertlehetőséget kap Szklerov Viktor, Szabó András Levente, Besenci Hella, Fujita Júlia, Csőke Klára, Sitinova Kamilla, Köszörűs Sára, Márvi, Szilvágyi Réka.
A virtuózok megálmodója Peller Mariann a Szilágyi Sándor posztumusz legjobb zenetanárdíjjal járó 600 000 forintos tanulmányi ösztöndíjat az elhunyt művész Szilágyi Sándor zenét tanuló gyermekeinek, Szilágyi Rékának és testvérének Domonkosnak ajánlja fel. A díjakat a Virtuózok Művészeti Bizottsága ítélte oda, melynek elnöke Placido Domingo kézjegyével látta el az okleveleket. Befejezésül következzen egy csillagokkal teli ráadás produkció a Virtuózok egyik korábbi koncertjéről, a Műpából. A világ legragyogóbb éjkirálynője, a Kossuth-díjas koloratúr szoprán, 10 éve a Virtuózok állandó zsűri tagja, Miklósa Erika. Egy többszörös Grammy-díjas operaénekes legenda, karmester és operaigazgató, a feledhetetlen 3 tenor egyike. Évek óta a Virtuózok patrónusa és a nemzetközi zsűri elnöke, Maestro Placido Domingo. Magyarország egyik vezető szimfonikus nagyzenekarát, a Concerto Budapestet, a Liszt, Kossuth és Prima Primissima díjas hegedűművész, a Concerto Budapest főzeneigazgatója, a Virtuózok magyar zsűrijének elnöke, Keller András vezényli. Bei jedem Walzerschritt tanzt auch die Seele mit. Da hüpft das Herzen klein, es klopft und kocht, seit mein. Und der Mann, spricht keine Wort, doch stimmt es fort und immerfort. Ich hab dich ja so lieb, ich hab dich lieb.
hogy velünk tartottak a virtuózok magyar elődöntőjében. Megvannak tehát a magyar továbbjutóink, akik a következő részben már Szlovénia, Ausztria, Szerbia és Montenegró legjobbjaival versenyeznek majd. Lesznek régi és új zsűritagok, nem hiányozhat Maestro Placido Domingo és José Carreras sem, de lesznek magyar visszatérőink is, mint például Várdai István. Na és persze én sem hiányozhatom, de remélem önök is ott fognak ülni a képernyő előtt. Addig is a viszontlátásra! Jövő héttől 5 ország 20 kivételes fiatal tehetségével találkozhatunk a virtuózok 2 izgalmas elődöntőjében. Mesterien játszol darabot. Fantasztikus tehetség vagy, szereted a hangszered, és a hangszered is szeret téged. A szíved szól hozzánk a zenén keresztül. Új zsűri, Meghatódtam. Ez a zenéd igazi ereje. forradalmian új, merész vizuális világ. Hihetetlen volt. Nagyon élveztem. Új szabályok. A zsűri azonnal a párbaj után dönt. Ki jut tovább a döntőbe? Nagyon nehéz választani. Tényleg az. Igen. A zsűriben a klasszikus zene nemzetközi kiválóságai foglalnak helyet. Még csak 11 éves. Szó szerint beszél hozzánk a hegedűje. Nagyon szeretem ezt a művet. Valóságos zenei utazás volt. 2 elődöntő, 2 izgalmas döntőadás, és végül minden országból egyetlen győztes. Tökéletes előadás. Diadalmaskodtál. Bátor darabválasztás volt. Fantasztikusan játszottál. Ti vagytok a következő generáció. Belőled szólista lesz. Egy brit zenei kritikus ezt mondaná. Ez egy igazán lehengerlő előadás volt. Igen. Jövő héten a nemzetközi adásokkal folytatódik a Virtuózok 10. jubileumi évada. A műsor és a tehetségek kiemelt támogatói. A műsor támogatói